Kész. Ennyi. Most telt be a pohár. Sajnálom PGT Dani fanok, sajnálom Black 1200 fanok, de van egy rossz hírem számotokra. Most lett teljesen elegem abból, hogy ez a két ember a Minecraftról alkotott jó képet az emberek fejében széjjel tiporják. Gusztustalan módon szereznek hatalmas nagy megtekintéseket Minecraftból, a kisgyerekeket verik át, gyerekeknek hazudnak, mások nevét használják föl a címben, az indexképben, csak azért, hogy rákattintsanak a videóra minél többen. És teljesen elegem van abból, hogy a sok szegény kisgyereket butítják, mert ők elhiszik, mert ők ártatlan kisgyerekek, és mit tudnának csinálni? Nincs saját véleményük, még nincs a világról alkotott képük, nincs fogalmuk konkrétan semmiről. És nem szeretném, hogy ezen a két emberen nevelkedjenek a kisgyerekek. Ez borzalmas, szörnyű. De mielőtt tovább mondanám a mondandómat, tekintsünk bele egy pár videójukba ezeknek a csodálatos személyeknek. Kezdjük PGT Danival, mondjuk. Itt is van Uborcraft titkos bázisa, nézzük. Mi ez a csoda? Sziasztok srácok, én Dani vagyok, és most ebben a videóban nem más lesz, mint Cebeliánnak fogjuk megkeresni az ilyen bázisféleséget. Igen, az én bázisféleségemet. Milyen bázisféleségemet? Miről beszél? Egyáltalán hol egyeztem bele abba, hogy rárakjon az indexképre, meg a címbe beleírjon? És miért ilyen kevés ezen a dislike? Igen, ott valami várt látok, vagy nem tudom mi akar ez lenni. Meg itt van valamilyen ilyen kis domb, na mindegy, ide felmegyünk. Ez igen, srácok, ez igen. És wow, és itt van Cebelián. Nem, srácok, az ott nem én vagyok. Ezt sokan tudják, viszont annál többen nem. Mert, ahogy láthatjátok, nagyon sok megtekintés van a videón, és nagyon sok like is van rajta. Mert bekamuzza azt, hogy én ott vagyok az ő videójában. És azért tudom, hogy rengetegen elhiszik, hogy az tényleg én vagyok, mert az ilyen videók miatt az Insta képeim alatt, a Facebook posztjaim alatt, a live-jaimnál, YouTube-on kommentben rengetegszer megkapom, hogy PGT Dani a haverod, meg mikor lesz PGT Danival videó, meg jóban vagytok PGT Danival? Nem vagyok jóba. Őszintén azt se tudom, hogy kicsoda, nem is érdekel engem, hogy kicsoda, főleg ezek után. És ezért is csinálom ezt a videót, mert már így kihat az életemre, hogy ő ezeket a videókat készítgeti, hogy nekem írogatják már a saját oldalaimon, hogy mikor lesz ő vele videó. Mert rengeteg kisgyerek ugye természetesen elhiszi, hogy én vagyok ott a videóban, mert hát ott az ki nem, ott a nevem, hát ki más lehetne. Hát a kisgyerek nem gondolkozik el azon, hogy ezt így be lehet kamúzni, ezt meg lehet csinálni, hogy valójában nem én vagyok az. Sok kisgyerek nem tudja azt, hogy meg lehet oldani azt, hogy az én Minecraft karakteremmel föl tudjon menni más, vagyis nem is konkrétan az én Minecraft karakteremmel, csak berakja a skinemet, meg beraknak egy olyan plugint, amivel meg lehet változtatni a nevemet, vagy nevét Cebeliánra. Na de nézzük tovább. Tak. Srácok, ez mi? Most veteményeskedik, vagy mi? Cebelián, haló? Haló? Wow! Te tudsz repülni, nem tudtam. Hello! Ne, nyugi, tesó, itt vagyok, nyugi, szia. Hello? Nem tudom, amúgy, ha már itt tartunk, hogy te úgyis ilyen grics vagy, még minden, nem akarsz nekem adni kaját? Szia, adsz egy kis kaját, léci, ez tábla. Mikor mondja azt, hogy az valójában nem én vagyok? Hol van kiírva? Nézzük meg leírásban, ott van, hogy az igazából nem én vagyok? Ez kamu? Nem, nincs ott, természetesen kommentek között nincsen, és a videóban sincs kiírva. Gondolom, te leszel Cebelián, de ez elég egyértelmű. Nem, az nem én vagyok még mindig. Cebelián? És te mondd már el nekem, hogy ezt így mi? Black 1200, na már csak ő hiányzott. Jó, elég volt ebből a videóból, nézzünk másikat. Soha ne válaszd a videós széfet, mert meghalsz. Na sziasztok srácok, én Dani is itt vagyok a következő videóval, ahol most nem más lesz, mint a videósoknak fogjuk a szép nézni. OP almával, mert eléggé el vagyok látva, de azért nagyon szépen köszi Béla, akkor én meg is... Béla. Pamkutya Béla. Neki aztán mi köze van a Minecrafthoz? Azt még értem, pofátlan módon beleraksz engem, mert én Minecraft videókat szoktam csinálni. De Pamkutya Béla. Ember. Ubinak a széfibe volt idáig a legtöbb cucc, de hát nem is csodálkozom, azt a Ubi azért komoly. Ez komoly. Ebbe a videóba se egyeztem bele amúgy. Kösz szépen, Ubi.
Meg egyik másikba se, amiben ott vagyok a címben, illetve az indexképen. Soha ne keres videósokat a Minecraftban. Sajt32, szintén én, és Pompkutya Béla megint. Szerintem Sajt és Béla sem egyezett bele ebbe, már nem azért. Ez addig mind nagyon szép és jó, hogy kitalál a Minecraftban sztorikat, amikről készít videót, és tényleg ez rendben van, ezzel nincs semmi probléma. Ott kezdődik a probléma, hogy más videósok nevét használják föl. És nem egy-kettő videóban, hanem a csatornájuk nagy részét azt teszi ki. Ott is Benipova Polla, ott is ott vagyok, ott is egy Benipova, Sajt32, Pompkutyáék, mit keresnek itt? Be is írom, PGT, Dani, Uborcraft. Nézzük, mennyi találatot hoz ki. Itt van 1, 2, 3, 4, 5, 6, és ennyi van itt az első oldalon. 6 darab. Csak rólam. És most csak rólam van szó, a többi videós még nem is mondtam. Jó, említettem már egy párat, de hogy amit most számoltam. Megmentettem AK-26-ot a Minecraftban. Na, Valószínű. Nézzük a videó tagjeit. XP Darkzone, Zsédav, Dogi Andi, Dancsó Péter, neki is sok köze van ám ehhez a videóhoz, igen. Uborcraft, Kresser, Sajt32. Ez igen, barátom. Igen. Így kell videózni. Kicsit sem gusztustalan, amit csinálsz. És ma konkrétan egy videós barátomon keresztül fölkeresett, hogy nem akarom promózni a szerverét. Aminek biztos nem mondom ki a nevét, mert az már promózás lenne. Figyeljetek, be is vágok erről a beszélgetésről egy képet. Uborcraftnak megmondtam. Azt mondta, hogy nem fog. Pénzért se, XD. Ilyen nehéz elfogadni, hogy valaki nem olyan pénzéhes, mint te. Ja, mert amúgy megmondanám, hogyha nem használnék adblockert, akkor a videóból se láttunk volna semmit. Tehát itt 10 perces videóján általában nem tudom hány hirdetés szokott lenni, meg se bírnám számolni konkrétan annyi. Mindegy, folytassuk tovább. A gyerek nem olyan pénzéhes, mint én. Nyilván itt nem komolyan gondolta, hogy ő maga pénzéhes. De a múltkor akart videózni, ingyen ráadásul. Mi van? Ezt most így honnan szülte? Te vagy a baja, nem a szerver, téged nem csíp. Clickbait tartalom, képmutatás, stb. Pontosan? Illetve a gyerekek megvezetése. Hogy tudok vele beszélni? Keresd meg a titkos bázisomban. Aztán kérdezte tőle a barátom, hogy amúgy mikor akart ingyen videózni. Kérdezte tőled régen, vagy mi? Azt mondja, hogy volt egy közös haverunk, akire én őszintén nem emlékszek. Lehet, hogy volt, de én nem emlékszem. Sőt, annó Uborcraft szervere bent volt nálunk. Nem, ez nem igaz. Kicsit se igaz. Ezt nem is tudom, honnan vette. Miért? Miért kell hazudni? Miért kell hazudni? Miért kell ennyit hazudni? Nem értem. Azért ne legyen már ilyen messiás. Az utolsó szót nem mondom ki. Mi? Mi az, hogy ne legyek messiás? Az, hogy nem csinálom azt, mint te. Az, hogy nem csinálok meg bármit pénzért. Az, hogy nem vállalom el egy olyan embertől,